Azért tüntetnek, mert nálunk diktatúra van, és a diktátorok ellen tüntetni kell. És ki kell jönni, nem szabad félni, mert unokáim vannak, gyerekeim vannak, és azoknak szebb jövőt akarok. Magyaroknak kell tenni, magyaroknak kell ezt megváltoztatni, esetleg az EU Brüsszel beleszólhat, hogy Orbán mit csinál. Nem az egyetem épülete, hanem a rádió épülete előtt lett volna ez a tüntetés, amit okézott a rendőrség, okézott a terrorelhárítási központ is, majd ma reggel jött a telefon, hogy mégis lezárják az egész Pollák Mihály teret. Ez ilyen terültékből villámcsapás volt, és keressük a jogászokat annak érdekében, hogy a következő napokban kiderüljön, hogy mi lehetett ennek a hátterében, és hogy történhet ilyen eljárás a mai Magyarországon. Merkel látogatása nekünk egy apropó, tehát nem ellene, nem érte, még csak nem is neki tüntetünk, azt szeretnénk megmutatni, hogy létezik az Európát szerető Magyarország, még akkor is, hogyha a jelenlegi vezetői nem pont ezt testesítik meg.